Sárga üdülő telep. A szegedi polgárság a 19. század második felében kezdte el felfedezni a Tiszát, amely olcsó nyaralási lehetőséget biztosított. A két világháború közötti időszakban sorra épültek a fürdőházak, és jelentek meg az úszóházak a folyón. A sárga üdülőtelep a Felsővároson, a Tisza jobb partján található árterületen helyezkedik el. Nevének eredete. Egyesek szerint a maros sárgásabb hordalékáról keresztelték el, amely itt keveredik bele a Tisza vizébe. Az üdülőtelep elnevezése körüli legendák közül az tűnik a legvalószínűbbnek, hogy a sárga nevet egy hatalmas sárga terméskőről kapta, amit annak idején a kommunisták vittek oda. A legenda szerint ezzel jelölték azt a helyet, ahol az illegális gyűléseiket tartották. Az üdülőtelep épületállománya mind a múltban, mind a jelenben meglehetősen változatos képet mutat. Eleinte csak fadeszkákból összeállított építményeket emeltek, az 1950-es években azonban téglából és betonból épített, egyszintes, teraszból, illetve öltözőből álló fürdőkabinok is megjelentek. Később lábakon álló üdülőket is építettek, amelyek nagyobb védelmet jelentettek az árvizekkel szemben. Ezek az úszóházakkal összehasonlítva a szabadidő eltöltésének más alternatíváit kínálják, mivel a hosszabb idejű tartózkodásra is alkalmasak. Az üdülőtelepekre még napjainkban is sok család költözik ki a nyári hónapokban, ami nem csak azt jelenti, hogy a szabadságukat töltik itt, hanem innen járnak munkába is. Európában sehol máshol nincsenek hasonló építményekkel és szűk utcácskákkal rendelkező üdülőtelepek, melyek között olyan patinás vendéglátóipari egységek is találhatóak, mint az öreg Körösi halászcsárda. Ebben a pazar-tiszaparti környezetében álmodta meg Körösi József és fia magyaros vendéglőjét az 1930-as évek elején. Szintén a sárgán található a Kiskörösi halászcsárda. Ez egy régi vágású tiszaparti étterem, a falán jelölték, hogy jelesebb áradások idején mikor meddig ért a víz. A beltér puritán, odakint pedig náttetős, meszelt falas, piros muskátlis terasz.